Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a ti szerelmetes párotok. Mi az, amit ő szeretne tőletek, mire gondol veletek kapcsolatosan, mit érez irántatok, egyáltalán mire vágyik ő most. Kezdjük is azzal, hogy azt kérdezzük meg, hogy milyen gondolatai vannak veletek kapcsolatban, mit gondol most rólatok, milyen gondolatok foglalkoztatják őt veletek kapcsolatban. Erre kérnénk szépen lapot. Hát gyönyörűen kezdődik. Én azt gondolom, hogy az ő gondolataiban, veletek kapcsolatban ezek a nagyon mély érzések vannak. Állandóan az gondolataiban vagytok, állandóan előre tolulnak ezek az érzések, az, hogy te milyen gyönyörű vagy, hogy te milyen szép vagy, hogy te vagy a csoda az ő számára, ugyanakkor meg megőrül ettől, hogy állandóan erre kell gondolnia. Teljesen kész van tőle, hogy ez miért így van. Ő nem biztos, hogy ezt akarja. Ő nem tudja, hogy mit akar valójában, de azt gondolom, hogy ez őt nagyon-nagyon idegesíti. És a gondolataiban még az is benne van, hogy olyan jó lenne, hogyha tudnátok beszélni. Mindjárt rákérdezünk, hogy miről szeretne ő beszélni, de itt a szerencse lapjával úgy gondolom, hogy ő szeretné, hogyha alkalom adódna arra. Lehetséges, hogy erről beszélne neked, hogy milyen nagyon mély érzések kavarognak benne, és hogy megöríti ez a gondolat, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerelmes nő, mit tudhatunk meg erről bővebbet. Mit tudhatunk meg erről bővebbet? És a szerelem lapjára is kérek, a szerelemre. A többségeteknél lehetséges, hogy távolság van köztetek, vagy legalábbis vagy fizikai, vagy lelki eltávolodás, ami viszont szomorúsággal tölti el őt, vagy azt gondolja, hogy te emiatt nagyon szomorú vagy, hogy nincs köztetek meg az a kapcsolat, amire valójában vágytok, vagy valójában te vágysz. Hát úgy látom ő is, de most az ő gondolatairól beszélek. És úgy gondolja még, hogy az érzések, vagy legalábbis azoknak a megnyilvánulása sokkal kevesebb, mint a múltban volt, illetve nem elég neki az, ahogyan most megnyilvánul, és az, amit most megtapasztal. És akkor a bosszúságra is kérnék szépen most már, hogy mi ez a bosszúság. Miért bosszankodik ez az ember? Mi az, ami a bosszúságot okoz neki? Mi az? Hát itt megint a kommunikáció jön ki, tehát hogy szeretné ezt valami más formában, mint eddig tette, vagy ha most éppen nem nagyon van köztetek kommunikáció, vagy nehézkesen mennek a dolgok, akkor ebben szeretne valami megújulást, valami más dolgot, ugyanakkor pedig tehát a bosszúság azért van, hogy erről nem tud beszélni. Nem tudja elmondani, hogy mi van benne, illetve nem is biztos, hogy el akarja mondani. De ez őt magát is ilyen őrületbe kergeti ez az egész, hogy ennyire a gondolataiban vagy állandóan.
És úgy látom, hogy ő ezt a kommunikációs megújulást, illetve a kapcsolat megújulását is a sorsra bízza. Úgy gondolja, hogy majd a sors intézi, mert most már másodszor látom itt a sorsnak a lapját, és megkérdezzük akkor, hogy mi itt az üzenet, mi az, amit erről tudhatunk. Hát, megváltoztak a gondolatai, az biztos. Az egész kapcsolatotokat érintően mindent, amit eddig gondolt, ahogyan eddig gondolta, azok abban megváltozott jelentősen az ő gondolata. Nem mert ebbe ő korábban úgy belegondolni, hogy miről szól a ti kapcsolatotok valójában, félt attól, hogy mit talál az ő belső világában, de most úgy tűnik, mintha ebben változás állt volna be, és most már mintha kicsit több bátorsága lenne szembenézni azokkal a gondolatokkal, amelyeket megpróbált eddig magában is elrejteni. És még ez nem megy egészen neki, talán ezért is van a középpontban itt a bosszúság, mert hogy ezek az érzések így a gondolataiba betorulnak, és régebben mondjuk lehetséges, hogy ezt ő állandóan lenyomta a tudatalattiba, és most ebben történt benne változás, hogy már nem biztos, hogy lenyomja, hanem megpróbál időnként vele szembenézni. No, hát akkor ez gyönyörű szép, hogy milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban, akkor megkérdezzük, hogy mit érez ez a szeretett személy veled kapcsolatosan, milyen érzései vannak. Ez a szeretett személynek milyen érzései vannak a néző iránt, lássuk, milyen érzések vannak benne a szeretett személynek, a nézővel kapcsolatban milyen érzései vannak, milyen érzések vannak benne, nagyon hiányolja az, hogy nem a társaságodat, hogy nem tudtok gyakrabban együtt lenni, hogy csak úgy együtt lenni. És ebbe beletartozik a testi vágyakozás is, és beletartozik az, hogy csak együtt vagytok és beszélgettek, és ez nagyon rosszul érinti őt. Ugyanakkor ezek az érzések elég stabilak és kitartóak. Tehát nem olyan, hogy egyik pillanatban ezt gondolom, vagy ezt érzem, utána meg elküldeném a messzire, hanem ez egy nagyon is folyamatosan, állandóan benne lévő érzelmek, amelyeket úgy látom, hogy legalábbis egyelőre úgy látszik, hogy nem is nagyon akar így elüldözni magától, de akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hűség lapja. A hűség mit jelent? Hát annak ellenére kitart ezek mellett, az érzések mellett, hogy nem túl kellemesek ez tulajdonképpen neki, mert lehetséges, hogy anyagiak miatt, vagy egyéb más értékek miatt más felé vitt az útja, mint ahol te vagy tőled elvitt az útja, és ennek nem örül, ezt ő nehezen viseli, de ettől függetlenül az érzései azok stabilak. És akkor lássuk itt a vágyra, mit kaphatunk még információt.
hát abban reménykedik, hogy lehetőség lesz valami hirtelen, váratlanul találkozni, egy új találkozóra, ami csak úgy égből pottyant találkozó lesz, ami nincs tervezve egyelőre, de hogy olyan meglepetésszerű, inkább így mondanám. És a betegségre kérnék szépen még. A betegségre... Olyan, minthogyha ez, hogy ő nehezen viseli a különléteteket, az mégiscsak valamiféle reménnyel tölti el, illetve az is reménykedésre ad neki okot, hogy egy korábbi dologban, ahol egy idősebb személy játszott szerepet, ott neki megváltozott a hozzáállása, megváltozott bizonyos gondolatai. Az előbb is láttuk már ott a gondolatoknál, hogy most már nem tolja el magától azokat a gondolatokat, ami újra és újra előjön, és itt is megint arra utal a lap, hogy valami változás történt benne a belsejében, egy valakivel kapcsolatosan, akinek a fontossága vagy a szerepe az kezd egyre kevesebb lenni. Tehát nem olyan erőteljes a hatása, az energiája az ő életére, mint ahogy korábban volt, és ez ad neki reményt arra, hogy itt mégiscsak jobbra változnak a dolgok. Jó, hát megnézzük azt, hogy akkor mire számíthatsz te, hogy mire vágyik ő veled kapcsolatosan a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet tőle számítani. Tehát néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napos, egyhetes időszakban. Jön-e, mond-e valamit, akar-e valamit, lássuk, hogy mire számíthatsz tőle. Annál is inkább már jövő héten Valentin nap lesz, hogy készül-e valamire ezzel kapcsolatosan. Lássuk, mire számíthat a néző. Hát, gondolatban nagyon vágyik rád, nagyon-nagyon vágyna arra, hogy újra találkozzatok. Nagyon szeretné azt, hogy ne csak testben, hanem lélekben is meglegyen ez az újrakezdés, ez a magasabb szinten való folytatás, viszont úgy kezdődik, hogy bírólapja, és ez a bizonytalankodást jelenti, hogy nem tudja ő, hogy még hol tart, de akkor erre kérnék szépen a bíróra, hogy mit tudhatunk meg azzal kapcsolatban. Miért nem tudja ő, hogy hol tart? Mi a baj itten a bírónál? Mit tudhatunk meg? Hát a munkája, a családja és az irántuk való hűsége az, ami ezt a bizonytalanságot benne életben tartja.
nagyon nagy benne a vágy, de még ez, ez az elköteleződés, itt a család és a munka felé, az még mindig ott van az ő dolgai között, és így most eszembe jutott az, hogy vannak tényleg emberek, akiknek ez a próbatétel, vagy ti vagytok a próbatétel, hogy ő megmarad-e ott a családjánál, például nem csak hármas kapcsolatról van szó, hanem akármilyen más családnál, vagy elindul másfelé. Van, akinek ez egy próbatétel, hogy ott maradjon, a másiknak meg az a próbatétel, hogy hagyja már ott az egészet. Ez mindenkinek személyesen tud kijönni, vagy személyesen lehet meglátni, és itt mondom el, hogy én a horoszkópot arra használom, hogy én ott sokkal inkább cselekményeket, eseményeket látok abban, amikor egy horoszkópot csinálok, itt pedig sokkal inkább az érzéseket érzékelem, és nagyon a cselekmények itt nagyon elmosódnak az érzések mögé, mert itt azok jönnek át én nekem, és abból pedig egy horoszkópból pedig azt látom, hogy milyen feladatok vannak, és mi az ő tudattalan motivációja. Na igen, ez a jó kifejezés rá. És akkor itt mondom, hogy például, ha ti vártok rá, akkor érdemes azt is megnézni, hogy érdemes-e rávárni, ha együtt lennétek, tudnátok-e együtt lenni, ha ő jönne, tudnátok-e, vagy olyan nagy ellentétek vannak már alapban köztetek, hogy tulajdonképpen ez egy más szempontból tanuló kapcsolatról van itt szó, mert olyanok is vannak, hogy tanító-tanuló kapcsolatok, és lehetséges, hogy ez is az, és lehetséges, mint ahogy mondtam, hogy ő neki is ez egy próbatétel, ez egy tanuló, egy lecke, ez a ti kapcsolatotok, hogy ezt az érzést mire kell neki felhasználni. Mert például van egy olyan személy, aki nagyon gyönge marssal születik, mindegy, hogy miért, de egy nagyon gyönge pozícióban levő cselekvő képességgel születik, és egész életében ezt még tovább gyöngítették a nevelkedése során, és ez most neki hatalmas nagy dolog, hogy ő ezt a családot, ahol ő eddig volt, ő azt mondja, hogy én hátrahagyom, és téged választalak. Elképesztően nagy feladat ez ő számára, de ez a lélek útjának a része lehet. Vagy mondjuk ő egy csapodár típusú ember, akinek nagyon is olyan érzékeny a férfiassága, aki viszont nem tudja azt elfogadni, hogy ő most ott maradjon abban a közegben, ahol pillanatnyilag van. És ezt például a horoszkóból nagyon hamar ki lehet, vagy meg lehet látni, hogy ő a csapodár fajtába tartozik, vagy sokkal inkább abba a gyámoltalan fajtába, akinek a felelősséget, magáért való felelősségvállalást kell látni. Ezt így érzékelem én az ő tusáját, érzékelem az ő szenvedését, vagy belsőjét, de azt, hogy ő neki ez most hová vezet ki, azt máshol látom. És megnézzük akkor a látogatásra kérek most, hogy lesz-e itt látogatás, lesz-e találkozás. Lesz. Hát, ahol lesz, ott
nagyon titokban kell tartani ettől a harmadik személytől, vagy ettől az idősebb személlyel előtt. Csak úgy lehet meg ez a látogatás, ez a találkozás, bár keveseknél lesz ténylegesen meg, tehát kevés nézőnél fog megtörténni, pontosan ezért, mert itt van ez a rejtegetni való dolog, és itt nem nagyon, erre nem tennék tétet, hogy itt megtörténik a találkozás, de akkor a vágyra is kérnék szépen még, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát nagyon erős ez a vágy, és nagyon fél is magába, amikor magába néz, akkor nagyon erősek benne a félelmek, nagyon szeretné ki kommunikálni azt, amit ő belül érez, és a lelkésre is kérek. Egyes esetekben arról is lehet szó, hogy kevés benne a bátorság, és ahol például alkohol vagy drogfüggés van, ott az is akadályozza őt, tehát hogy azért menekülnek általában az emberek alkohol és droghoz, mert nem tudnak józan állapotban, nem tudnak szembenézni a problémáikkal, és tudják ők, hogy mit kellene tenni, de nincs meg bennük a kellő erő. Amit itt mondtam, hogy akkor, amikor nincs meg a kellő bátorságuk, akkor is megtörténik ez, és akkor is, amikor kirándulgatnak, kikacsingatnak például egy kapcsolatból, akkor is azért fordulnak így a kábító dolgokhoz, a függőségekhez, mert tudják ők, hogy mit kellene csinálni, de nincs erejük megtenni sem azt, hogy ott maradjanak, sem azt, hogy elinduljanak abba az irányba, amerre menniük kellene. Hogyha ezt így a saját kapcsolatotokra szeretnétek jobban megnézni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget. Én nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek, és bármiben, amiben tudok segíteni, nyugodtan keressetek. Mindenféle dologban. Köszönöm. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!